Németország döntése, miszerint visszatartja kulcsfontosságú fegyvereit Ukrajnától, sebezhetőbbé teszi Európát az orosz agresszióval szemben, írja a Bloomberg. Hónapokig tartó időhúzás után Olaf Scholz kancellár elutasította Ukrajna kérését a német nagyhatótávolságú Taurus rakétarendszerre. Olaf Scholz ugyanis tart a háború eszkalálódásától és Németország belesodródásától a fegyveres konfliktusba. A zavart keltő és a szövetségesek idegesítő, Scholz-féle hozzáállás azonban csak tovább bátorítja Moszkvát az agresszió folytatására. A Taurus rakéták növelnék Ukrajna védelmi képességeit és ütőképességét is, hangsúlyozza a Bloomberg. Elemzők szerint Olaf Scholznak az eszkalációtól való félelme vált a német politika elsődleges mozgatórugójává. Berlin az elmúlt hónapokban tapasztalható feszültség ellenére Kijev egyik legszorosabb szövetségese az oroszokkal szembeni háború. Németország eddig több mint 1 millió ukrán menekültet fogadott be. Emellett még márciusban újabb 500 milliárd eurós katonai támogatást küldenek Kijevnek, amely egyebek mellett tüzérségi lövedéket és páncélozott járműveket is tartalmaz. Az ukrán védelmi minisztérium sajtószolgálata arról számolt be, hogy a védelmi beszerzési ügynökség további 4000 drónt vásárol az ukrán fegyveres erők számára, amire pályázatot írtak ki. A tárca hozzáfűzte, hogy ez ötöde annak a 20 000 drónnak, amelyet az ügynökség keretmegállapodások alapján tervez megvásárolni a közeljövőben. Közben Andrij Kulcsicki, a kijevi igazságügyi szakértői tudományos kutatóintézet katonai kutató laboratóriumának vezetője közölte. A vizsgálatok eredménye szerint a cirkon típusú orosz rakéták, amelyekkel Oroszország február 7-én és március 25-én mért csapást Kijevre pontatlanok, nem oda repültek, ahová irányították őket. A szakértő szerint a modern és rendkívül pontos orosz rakéták csak Moszkva propagandájának egy része, valójában nem elég megbízhatóak. A cirkon egy orosz fejlesztésű, nagyhatótávolságú hiperszónikus rakéta, amelynek lőtávolsága 350-től 500 kilométerig terjed. Robbanófeje legfeljebb 40 kg robbanóanyagot tartalmaz. Az ukrán katonai hírszerzés vezetője szerint a Telegram üzenetküldő program nemzetbiztonsági szempontból jelentős problémát jelent. Ugyanakkor Ukrajna javára is felhasználható. Kirill Budanov úgy véli, hogy a Telegramot arra használják, hogy befolyásolják az ideiglenesen megszállt ukrajnai területeken élőket. Az ukrán stratégiai kommunikációs és információs biztonsági központ elemzése is alátámasztja ezt az állítást. A Telegram tiltása ellenére Kirill Budanov hangsúlyozta, hogy teljes mértékben ellenzi a szólásszabadság korlátozását. Az ukrán katonai hírszerzés vezetője szerint azonban nem szabad hagyni érvényesülni az anarchista, negatív hangulatot keltő és uszító tartalmak terjedését. A tanúsítványok kiosztásával értek véget az idei a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola által meghirdetett magyar és ukrán nyelvtanfolyamok. A Beregszászi Főiskola 2002-2003-as tanévtől kezdődően minden évben meghirdeti az angol, német, ukrán és magyar alap és középszintű nyelvtanfolyamait. A képzések idén 80 órában, 2023. október 7-e és 2024. február 29-e között valósultak meg. Az oklevelek átadására a Főiskola Rákóczi Napok programsorozatának keretein belül került sor. A II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola Felnőttképzési Központja 2003 óta minden évben meghirdeti a különböző nyelvtanfolyamait. Ezt tette ebben a tanévben is, és augusztus 21. szeptember 11-e között 175 fő nyújtotta be igényét arra, hogy különböző nyelveket tanuljon. Így angol alap, angol közép, német alap, valamint ukrán alap, ukrán közép, magyar alap és magyar közép tanfolyamok indultak meg. Az első foglalkozás mindig október első szombatján valósul meg, amikor is megírják a szintfelmérő dolgozatokat a beiratkozottak, és csoportokba rendezzük őket.
Itt kiderült, hogy a német alap az valójában német középszintű, ezután pedig a megfelelő csoportba került mindenki, és 80 órában, február 29-éig vették át azt a szükséges tananyagot, ami a szóbeli és írásbeli vizsgákhoz kell. Március elején lezajlottak az írásbeli vizsgák, majd a szóbeli vizsgák is. A 175 főből 67-en részesülnek a mai napon tanúsítványba, hiszen ők azok, akik sikeresen vették az akadályokat. Angol nyelvből 26-an, ukrán nyelvből 22-en, magyar nyelvből 15-en és német nyelvből összesen 4 fő vesz át a mai napon tanúsítványt. 2016 óta működtetjük az ECL nyelvvizsgaközpontot, ahol angol, német és magyar nyelvvizsgát lehet tenni. A mai napon 3 fő vesz át B2-es nyelvvizsgát igazoló nemzetközi bizonyítványt, hiszen ők azok, akik az előző vizsgai időszakban sikeresen vették az akadályokat. Köszönjük a magyar kormány támogatását, és gratulálunk minden egyes végzettünknek. A 7 oktatónak, akik 8 csoportba végezték a munkát, pedig köszönjük az áldozatos munkát. A sikeres szóbeli és írásbeli vizsgákat követően idén 67 fő jogosult kétnyelvű tanúsítványra. A nyelvtanfolyamok megvalósulását a magyar kormány támogatta.